A Budapest Építészkamara idén is meghirdette építészeti nívódíját. A kamara által alapított díj olyan munkákra kívánja irányítani a figyelmet, amelyek építészeti kvalitásai kiemelkedőek, és a megbízók is a használók számára is egyértelműen pozitív hatásúak. Meghirdetett pályázatra 2012. január 1-e és 2015. december 31-e között épült, jogerős használati engedéllyel rendelkező munkákkal lehetett pályázni. Amit itt végignézünk a falon, az mind Budapestet gazdagítja. Budapestet gazdagítják mindezek a gyönyörű épületek, mint pedig azok a közterek, amik itt is láthatók a falakon. Azt gondolom, hogy külön öröm számunkra, hogy a fővárosnak az egyik ilyen fejlesztési koncepciója, ami egy világtendencia, hogy szeretnénk a közterületeket megújítani, hiszen egyre többen jönnek a közterületeket, turisták és budapesti lakosok egyaránt, és örömmel látom, hogy szép közterületi megújítások is vannak a pályázatok között. Remélem, hogy esetleg még díjazásra is kerül közülük egyik vagy másik. A végső cél pedig, hogy az épületet használó ember otthonosan érezze magát az építészek és az építők által létrehozott helyen, természetes közegének élhesse át, mert akkor az építészet nem csak a profit termelést, hanem az értékteremtést is szolgálja. A főváros nevében köszönöm minden itt lévő és csendesen háttérbe húzódó, a városépítésben érintett kollégának a tehetségét és áldozatkész erőfeszítését. Felhívásra 21 pályamű érkezett be. A lakóépületek és középületek mellett a városi infrastruktúrához kapcsolódó köztér alakítások és műemléki felújítások kerültek a zsűri elé. 5 pályamű részesült a Budapesti Építészkamara díjban. Díjazott lett a 22. kerületi Budafoki Szomszédok piaca, a 13. kerület beruházásában megépült 100 lakásos passzív társasház, az 5. kerületi Kossuth tér rekonstrukció, parlamenti múzeum, látogatóközpont és mélygarázs, a 10. kerületi Ides is óvoda és bölcsöde, valamint a Józsefvárosi Corvin Corner irodaház.